Sziasztok, Attila vagyok Toszkánából, és egy reggeli séta a tengerparton. És közben elmondok néhány gondolatot, hogy miért van az, hogy a magyarok kimennek nyugodtan dolgozni, és mégis szegények, mégis keserves az életük, mégis nem viszik semmire. Szoktam nézni olasz videókat, van egy menedzser befektetési tanácsadó, aki nem csak ingatlan befektetésekkel, hanem különböző dolgokkal foglalkozik. Ő neki feltették a kérdést, egy fiatal, egy panaszkodásképpen, hogy könnyű neki, 20 éve ezelőtt elkezdte a vállalkozását, de most az igazságtalan világban a fiatalnak semmi esélye semmire, soha nem lesz lakása, soha nem fog kiemelkedni a tömegből, soha nem viszi semmire az életben, soha nem lesz sikeres, megváltozott a világ, ez egy igazságtalan világ. És erre a menedzser válaszolt valamit, ami engem nagyon elgondolkoztatott. Most nem mondom vissza szó szerint, de megfogalmazom a lényeget. Megkérdezte, hogy miért igazságtalan a világ. Ez végigment a 20. századon, gyakorlatilag úgy nézett ki a dolog, tényleg csak így jelképesen mondom néhány szimbólumba, hogy jött a 20. század, megjelent az automobil, a mozdony, beindult az ipari fejlődés, megjelent a szórakoztatás, a könnyű zene, fokozatosan kialakult a turizmus, egy ideális világ volt, de ebben az ideális világban kitört az első világháború. Leégette Európát, gyakorlatilag. És van az a fiatal, aki 15 évesen bevittek a háborúba, a szerencséje volt, akkor 20 évesen túlélte. Talpvárt. Egy lepusztult, szétrombolt, leégett Európáról beszélünk, ahol nincsen semmi. Ez a fiatal elkezdett dolgozni, spórolni, hogy vigye valamire az életben. Közben jött utána egy világjárvány, megtizedelte a lakosságot. Utána jött egy 30-as években egy gazdasági világválság. Az tönkretett mindent, az emberek az utcán söpörték a pénzt, de eltelt 20 év, és végre fölépítette a saját életét. Ezek után is családot alapított, boldog ember volt. Mire 40 éves volt, jött a második világháború. Bevitték a háborúba. Ha túlélte a második világháborút, és Olaszországot mondom példaképpen, egy borzalmas szegénység volt. Egy egyszerű példát mondok neked, nem kell mindig nosztalgiázni. Lerombolták a repülőgépgyárat, repülőgépgyár maradványai között rengeteg hátsó kerék volt, ami a repülőgép farkát kormányozza, amikor földön van, és nem sok minden maradt azon kívül. Az emberek nem volt pénzük munkára, nem volt pénzük munkába járni, nem volt pénzük semmire, borzalmas volt a szegénység. És kitalálta az egyik mérnök, hogy az apró kis repülőgép kerekekből könne egy olcsó motorkerékpárt csinálni, ami véd az embereket az időjárástól is. Megszületett a robogó a kényszerből, a Piaggio Vespa robogó. Jött az 50-es évek, megjelentek a Fiat 500-as autók, majd híres veterán autónak számít. Azok nem azért fogtak olyanok, mert fú, de jó pofa dolog, hanem meg kényszer volt, nem volt pénzük az emberek. De mégis tartváltak. Jött a 60-as évek, egy viszonylagos fellendülés, és fokozatos emberek felépítették az életüket. Emlékszem, mikor én gyerekként Veszprém mellett születtem egy kis faluba, 72-ben. Az utcánkban egy szemszínes tévé volt, nem sok, és megengedték el hetente egyszer, hogy bemehessünk gyerekek, és nézzünk színes tévét. És soha nem láttam olyat. Mikor Veszprémben laktunk, 86-87-ben, megkaptuk az önkormányzattól a lakást, a panellapást, anyám megkapta. Utána egy 2 évvel később volt először színes tévénk, és 88-89-ben volt először automaton mosógépünk. Mikor megjelent a világütlevő rendszerváltás után, akkor még kamasz voltam, a bátyámék kimentek Bécsbe a fejenkénti $60 valutaváltási lehetőséggel, és kimentek hifit venni, hűtőgépet venni, nem így CD, hanem magnós lemezjátszót venni. Ez volt a csúcs, ez volt a felemelkedés, a boldogság. Messze nem volt az a világ, mint a mai világban. Semmi nem volt ilyen. Tehát 8 évet várt el egy autóra a Merkurnál, akár egy Zsibulit vagy egy Daciát. Formatot megkaptak 3-4 év után. Aki tehette, 3 évente egyszer mehetett külföldre, Magyarországról. A
az kiment 3 éves utazásra Olaszországba, és kimaradt. És úgynevezett politikai menekültként Ausztriában, Olaszországban, Franciaországban kint engedte az életét. Őnek a második generációja a kinélő magyar, aki már itt Olaszországban született. Nagyon nem volt az a világ, mint most van. Nem megyek tovább, mert elkezd hangoskodni a tenger, és nem fogod hallani, amit mondok. Ezt visszasétálok. Tehát utána jött a 2000-es évek, 90-es évek, megint egy gazdasági fellendülés. Könnyű volt neked akkor, nem volt könnyű akkor, mert akkor is az emberek vállalkozást alapítottak, killódtak, küzdöttek, nagyon kevés ember sikerült felemelkedni, többiek spóroltak, élték az életüket, és adták fölépítettek egy mai világot. De ebben a mai világban születtél bele. Én meg emlékszem, mikor megjelent az első mobiltelefon Magyarországon, volt a fizetésed, nem is tudom, 15 000, 20 000 forint, és a mobiltelefon volt 106 000 forint. Brutális nagy pénz volt. Brutális nagy pénz volt. Annak a mobiltelefonnak kezedben van automatikusan, az autó a fenekedben van automatikusan, minden megvan automatikusan. Panaszkodsz, hogy nem jó. Jött a 2000-es évek, gyakorlatilag azt mondja a menedzser, hogy 10 évente változott a tőzsde, 10 évente változott az ingatlanpiac, 10 évente változott a gazdaság, a fölépítettél egy struktúrát, és elkezdtél pénzt keresni 2000-ben, 2010-ben teljesen megváltozott a világ, és elvesztettél mindent. Ha elkezdtél ingatlan befektetéssel foglalkozni 2010-ben, akkor lehet, hogy ki tudtad használni a 2008-as gazdasági válságot. Volt egy ingatlan válság, borzalmasan nagy, bukott mindenki. Ha 2020-ban elkezdtél vállalkozni, és nagy ötleteid voltak, nagy lehetőségeid voltak, nem számoltál a Covid-dal. 1-2 éven belül áll a gazdaság, lebénul minden, és elpusztít mindent a Covid. Vállalkozások becsődölnek. Nagyon nem volt könnyű sohasem. Most azt mondja a fiatal, hogy akik nem nehéz, nem könnyű az élete, neki nem fog sikerülni semmi. Most kérdezem, ezt kérdezte a menedzser, hogy mi a különbség ő közt és a fiatal között. Az a fiatal, aki most panaszkodik, ugyanolyan lehetőségekkel rendelkezik, mint az a menedzser, aki 20-30-50-100 év ezelőtt felépítette az életét. Most nem rosszabb a helyzet, mint az első világháború után, nem rosszabb a helyzet, mint a 30-as évekbeli gazdasági világválság után, a második világháború után, a Covid utáni 1-2 évben közvetlenül, sokat javult a helyzet, néhány év alatt is, és panaszkodnak a fiatalok. És számomra ez nagyon elgondolkoztató volt, és én próbálom ezt levetíteni magyar körülményekre. Én amikor fiatal voltam, 20 évesen kezdtem, nekem egy világútlevelem volt, 20 évesen kezdtem el csavarodni a világba, bejártam fél Európát, megtanultam az utcán angolul, és mindig azt hittem, hogy akik külföldön van, azok milyen talpra esett emberek, nyitottak a világra, befogadóak, intelligensek, és fú, de jó lesz velük találkozni. Most kiderült valójában az, hogy aki külföldön él magyar, az abszolút nem ilyen. Tehát a te lehetőségeidet úgy fogod tudni kihasználni, amilyen alapokkal rendelkezel. Ha te bunkó vagy és bunkó Németországban dolgozni, nem leszel intelligens, nem leszel befogadó, nem leszel nyitott, nem leszel máshogy gondolkodó ember. Megmaradsz bunkónak. Ha te normális ember vagy és kimész bárhova dolgozni, megmaradsz normális embernek. Én tapasztalom azt, hogy a magyarok, akik akár 20-30-40 év ezelőtt kijöttek ide Olaszországba dolgozni, nagyon sokan megmaradtak magyarnak. Én amikor elköltöztem 2000-ben Magyarországról, én megkönnyebbültem. Megkönnyebbültem azért, mert belefáradtam a magyar mentalitásba. Belefáradtam abba az állandó rossz indulatba, az állandó kesergésbe, másik lenyomásába, másik szídásába. Nem tetszett. Én nem vagyok büszke arra, hogy magyar vagyok, magyar az anyanyelvem, Magyarországon születtem, de nem vagyok rá büszke. Akik kijöttek 20-30-40 éve Olaszországban, Németországban bárhova dolgozni, ők külföldön dolgoznak a mai napig, nem tudtak beilleszkedni, és megmaradtak magyarnak. Ha te azt gondolod, hogy azáltal, hogy külföldre fogsz menni dolgozni, neked meg fog változni az életed, nem fog megváltozni. Most visszatérve a bevezető gondolatra, amikor a menedzser elmesélte az elmúlt 20. század eseményeit, hogy milyen körülmények voltak, amikor könnyű volt neked, de mai fiatalnak milyen nehéz, messze nem volt olyan könnyű régen, mint ma, és messze nem voltak meg azok a technikai eszközök, anyagi jólét, mint ma. Ezek tények. És ezek az emberek elfeledkeznek. Tehát az a fiatal, aki panaszkodik, úgy meg tudja valósítani az életét, mint az az ember, aki a 30-as években megvalósított, és akár milliárdos is lett.
Na most megint visszatérve a magyarokra. Tehát nem attól vagy más, mert külföldön dolgozol. Nem attól van több pénzed, mert külföldön dolgozol. Ott akkor van neked pénzed, hogyha tudsz vele gazdálkodni. Azt régen én sem gondoltam így. Fiatal voltam, azt hittem, hogyha én majd gazdag leszek, akkor lesz egy csillogó autóm, akkor lesz nagy házam, és akkor majd én leszek a császár, és költöm a pénzt. És valójában ez nem így működik. Tehát én, mikor 2005-től 2009-ig dolgoztam Magna Bibónában, mint kertészként, havi 800 euró, mint egy rabszolga, és boldog voltam, mert találtam munkát, akkor találkoztam olyan magyarral, aki Németországban dolgozott, havi 2000 euróért. Rajtam röhögött. Nevetséges 800 euróért dolgozni, havi 2000 keres, 3 havonta hazamegy Magyarországra, és ő az élet császára. Aztán beszélgettünk, kiderült, hogy ő napi 12 órát dolgozik, szombat-vasárnap is, ami illegális, tehát szabálytalanul, és napi 12 órában 30 napra keres 2000 eurót, vett magának egy henteskés, mert hentes üzemben dolgozott 100 euróért, de le voltak a fizetéséből a késhasználatot attól függetlenül. Tehát szivatják folyamatosan. És utána, mikor hazament 3 havonta császárkodni, akkor mindenki felnézett, milyen jó neki Németországban dolgozik. És kiszámoltam az ő fizetését, gyakorlatilag alacsonyabb volt az óradabére, mint nekem. Én dolgoztam 8 órát, ő dolgozott 30 napon keresztül 12 órát, és rosszabb volt a fizetésem, mint nekem. De engem lenézett. Így is működik a nyugat. Tehát lehet, hogy te kimész külföldre dolgozni, maradjunk itt, mert itt egy picit csöndesebb, nem zúg a tenger annyira. Lehet, hogy kimész külföldre dolgozni, 5 évig bámulod a fehér csempét, mosogatsz, hentes üzemben dolgozol, vagy benne egy gyárban dolgozol. 5 év alatt nem tudsz meg normálisan beszélni az adott nyelven, mert nem találkozol emberekkel, csak magyarokkal. És 5 évente te külföldön nézsz, és külföldön végre haza tudsz menni Magyarországra, ahol tudod szórni a pénzt, ahol el tudod mondani, milyen kemény csávó vagy. Ha külföldön akarsz dolgozni, akkor mindig is külföldön fogsz dolgozni. A gondolkodásodat kell megváltoztatnod. Ha nem akarsz lejjebb adni a magyar mentalitásból, nem fogsz tudni beilleszkedni. Ahhoz, hogy te vidd valamit az életben, meg kell változtatni a gondolkodást. A magyar gondolkodás nem egészséges meggyőződésem szerint. Ha mit tudom én, egy tiszántúli cigányfaluban valaki kimegy külföldre dolgozni, legelső dolga vegyen egy csillogó Mercedes, magyarul vesz egy 20 éves 1500 eurós lepusztult autót, és ő az élet császára, utána vegyen egy iPhone telefont 1300 euróért, megint ő az élet császára. Nem így működik a világ. Ahogy növekedik a fizetése, meg külföldön néz, úgy fognak növekedni az igényeid, és úgy fognak növekedni a kiadásaid is. Soha nem fog övülni semmire. Én ismerek magyarokat, akik kimentek Németországba, 2 fizetésből élnek, 3 műszakban dolgoznak, a 2 fizetés havi 4000 euró. Az nagy pénz. Abból megvan az albérletük, fél évente új autót vesznek, külföldön nyaralnak, tengerparton, mindenhol, élvezik az életet és jól élnek. Csak ennek nincs értelme. Mert eltelik 1-2-5 év, 10 év, 20 év, és mi lesz 20 év után? Semmi. Úgy élik az életüket, veszik az új autókat, elmennek nyaralni, és igazából nincs félretéve pénzük, és valami probléma van, akkor meg hirtelen köszön néznek. Mert hónapról hónapra élik az életüket, úgy, mint Amerikában. Amerikában adósodva teljesen, a lakosság hónapról hónapra él az életét, megvan neki mindene, de hónap végén nincs egy vasa se, mert hitelre vesz mindent. Szerintem ez nem egy egészséges gondolkodás. Ahhoz, hogy neked pénzed legyen, meg kell változtatni a gondolkodásodat. Tudni kell spórolni, úgy, mint a háborúk után, az első-második világháború után, úgy, mint a gazdasági világválság után, úgy, mint az 50-es, 60-as, 70-es években, ahogy a szüleid csinálták. Tudnod kell spórolni, tudni kell gazdálkodni a pénzzel. És mondok néhány alapszabályt. A legfontosabb dolog szerintem az, hogy tanulj meg belenézni a tükörbe, és ismerd fel, hogy ki vagy valójában. És lehet, hogy hülyén hangzik, de az emberek álmokat kergetnek, és ez köszönhető az internetnek. Az internet elhitette veled azt, hogy te bizony sikeres ember lehetsz, hogy te a YouTube-on YouTube sztár leszel, meg TikTok sztár leszel, meg befizetsz egy 20 eurós menedzser programot, te leszel a sikeres menedzser, és minden összejön, és mindig sikerülni fog minden az életbe. Ez nem így működik. Az emberek 90%-a, aki befizet egy ilyen menedzser tanfolyamra, soha nem viszi semmire. Az emberek 90%-a, aki megy külföldre dolgozni, nem változik semmit az élete. Mert a gondolkodások nem változik meg. Ahhoz, hogy te vidd valamit az életbe, alapszabályok vannak. Most
Én például 52 éves férfi vagyok, nem vagyok lepusztult állapotban, de meg kevesebbet tudok, mint 20 évesen. Én el akarom hitetni magammal azt, hogy én nekem még friss az agyam, én nekem még erős a fizikám, én még mindenre képes vagyok, és bevallok minden munkát, amit nem szabad bevállalni. Fizikailag meg fogok szakadni, nem fogom tartani a tempót a többiekkel, és el fogom veszíteni a munkámat. Tisztában kell lennem azzal, és tisztában is vagyok vele, hogy az én nyelvtudásommal, szakmai tudásommal fizikai munkásként megállom a helyemet, és megvan minden, ami számomra szükséges, és gondoskodok a családomról. Nem kezdek belevágni különböző fantasztikus álomkergetésbe, különböző kockázatos befektetésekbe, meg mindenféle fantasztikus dolgokba, megtanultam spórolni és fizetni a pénzemet. Ha neked nincs az a képességed meg, hogy könnyen tanulj nyelveket, mert van ilyen, akkor vedd tudomásul, hogy neked olyan munkát kell elvállalnod külföldön, hogy minimális nyelvtudás szükséges. Lehet, hogy utcát takarítasz, lehet, hogy mosogatsz, lehet, hogy egy üzemben dolgozol, 3 műszakban nyomod a gombot, nincs jelentősége, fogadd el, hogy ez vagy. Magyar többség elkövette azt, hogy kimegy egy gyárba dolgozni, a rabszolgaként gyakorlatilag, és utána megveszi azt az autót hitelre, amit nem tehet meg, csak nyugve keservesen, elmegy oda nyaralni, ahol nem teheti meg, csak hitelből és nagyon keserves pénzkiadásokkal, de el akarja hitetni a világgal, hogy olyan, mint a többiek. Nem, ismerd el, hogy nem vagy olyan, mint a többiek. Az emberek 90%-a átlagos, és ez nem szégyen. Az emberek 90%-a nem viszi semmire az életben, a mai világ felfogása szerint. De nincsen kiemelkedő teljesítményed, nincsen különleges képességed, nem vagy fotómodell, nem vagy fitnessbajnok, és nem vagy nem tudom én micsoda, amit el akarnak mert hitetni az interneten. És nem kell fölösleges pénzeket kérni különböző kurzusokra, tanfolyamokra, nem leszel sikeresebb azáltal. Ha te kijöttél a cigányfaluról külföldre, te cigány vagy. Ha kijöttél a bunkópesti kultúrából külföldre, akkor te bunkópesti vagy. Ha te kijöttél normális családi háttérből külföldre, akkor normális családi háttérrel fogsz akkor is rendelkezni. Az alapokat nem fogod tudni megváltoztatni. Másik, ami nagyon fontos, hogy fizikai tények vannak. Tehát, hogyha belecsépelsz egy Covid-be, egy világjárványba, és 6 hónapig leállt a gazdaság, ezen nem tudsz változtatni. Ha úgy alakul az életed, hogy Milánóban dolgozol havi 1300 euróért, és havi 1300 egy alpilát nezsével együtt, ezeken nem tudsz változtatni. Ha úgy alakult az életed, hogy egy alföldi kisfaluban születtél, és gondoskodni kell a családodról, és nincs lehetőséged, hogy otthagyd a szüleidet, mert betegek és idősek, ezzel nem tudsz változtatni. A tényeket el kell fogadni. Akkor mi a különbség az között az ember között, aki viszi valamire az életbe, és aki nem viszi? Megmondom, hogy mi a különbség. Néhány alapszabály van. Úgy, mint a világháborúk előtt, meg a gazdasági világválságban is. Az első alapszabály, hogy alul kell magadat értékelni. Lejjebb kell tenni a mércét. Ez azt jelenti gyakorlatilag, hogyha nekem van 1300 euró fizetésem, most egy itteni példát mondok, ez egy átlagos fizetés, akkor nem költöm magam túl. Akkor úgy élek, mintha a fizetésem 1000 euró lenne, és nem 1300. Ebből is kényelmesen meg lehet élni. Mi egy fizetésből kifizetjük az albérletünket, fenntartom az autómat, gondoskodok a feleségemről, jól élünk, megvan mindenünk, de nem megyünk el nyaralni külföldre, nem veszek csillogó autót, nem veszek el különböző dolgokat, amiket például nem megyek el étteremben üldögélni 50-100 euróért, nem veszek divatos ruhákat, mert fölösleges, 50 évesen nem kell divatos ruhákat venni. Csomó mindent nem csinálok, amit az emberek megcsinálnak. De tedd magad a helyedre. Nem kell neked csillogó A6-os Audi, hogyha Fiat Pandára van pénzed. Most hadd mondjam a Covid-ot példaképpen, 2001-2001-ben megbénult a gazdaság, nem is emlékszem a dátumokra. A dél-olasz éhezett egy héten belül, mert neki nincsen kajának pénze, mert leállt a gazdaság. Az észak-olasz 6 hónapig nem kapott fizetést, de még utána nem megy nyaralni, mert neki volt pénze. Ő félretette, beosztotta. Azok az albánok, románok, akik kijönnek és 60 000 eurós autókkal közlekednek, Audival, BMW-vel, mert ők megtehetik, mert ők az élet császárai, ezek a Covid alatt egy hónappal később nem volt pénzük. Hónapról hónapra éltek, elvitte az autóhitel az összes pénzüket, és nem volt kajájuk. Az az olasz, akinek Fiat Pandája volt, vagy Fiat Puntója volt, aminek vöhögött a markában, milyen hülyek az ő kollégái, mennyire ostobán viselkednek. Tanulj meg gazdálkodni. Mert nagyon fontos, az emberek fogalmak sincs, hogy mennyi a pénzük. Nem végeznek számítást, nem végeznek költségvetést. Le kell ülnöd, papír, ceruza, vagy egy számítógép, egy Excel program, írd össze, mennyi kiadásod van egy hónapban, mennyi bevétel van egy hónapban. Meglepő számok fognak kijönni. Gyakorlatilag
Mi havi 400 euróból megkajálunk, más havi 300 eurót költek csak kávézóba reggelente. Valaki 50-100 euró ebédel egy étteremben, hétvégén majd megteheti. Mindenkinek mások az igényei, gyakorlatilag túlköltik magukat az emberek. Ha írod, hogy mennyi pénzt adsz ki egy hónapban kajára, ruhára, szórakozásra, fordításra, különböző dolgokra, meg fogsz lepődni, mennyi fölösleges pénzkidobásod van. A másik, nagyon fontos, hogy becsüld a pénzt. Aki nem becsül a pénzt, ezt elveszíti. Én veszek egy iPhone telefont 1300 euróért, és belegondolok abba, hogy egy hónapon át, egy hónapon át napi 8 órát azon dolgoztam koszosan, rejtékezve, izzadva, hogy vegyek egy telefont, amit 2 év után kidobok, meg 2 évet is újért kell venni, bármilyen telefont veszel, ezzel felállna a hátamon a szög. Számomra elfogadhatatlan. Ez a telefon a kezembe 130 eurót vettem 3 évvel ezelőtt, működik. Nem kell jobb. Fölösleges a 100 megapixeles telefon, fölösleges a hihetetlen fantasztikus teljesítmény, hogy bámulod a Facebookot. Az emberek elkövetik azt a hibát, hogy túl nagy lakást vesznek, vagy túl szép albérletet vállalnak be, vagy túl nagy autót vesznek. Meg akarnak felelni egy társadalmi elvárásnak, meg akarnak felelni annak az internetes elvárásnak, hogy meg kell mutatni, hogy vagy valaki az életben. Én nem akarok lenni senki az életben. Én megmaradok kisembernek, nyugalomban, békességben és megelégedésem van. Én elkezdek álmokat kergetni, hogy nekem még nagyobb autókban, még több nyaralást, még több mindent kell az életbe, soha nem lesz vége, és nem lesz fizetett vasam se. Soha nem viszem semmire az életben. Egy illúziót kergetnek az emberek, azt az illúziót, hogy ők most valakik. A szomszéd látja, milyen szép az autóm. Ki azt érdekel a szomszéd? A szomszédnak azért van szép autója, mert ő tegyük fel menedzser egy gyárban. Nekem azért nincsen szép autó, mert én melós vagyok egy gyárban. Ennyi a különbség a kettő között. És ez nem szégyen. Tanuld meg azt, hogy kimész külföldre, hogy ne akarj megfelelni a külföldi életszínvonalnak. Ha te kimentél pénz nélkül Németországba, Hollandiába, Olaszországba, bárhova dolgozni, legelső dolog az legyen az életedből, spóroljál. Spóroljál, legyen tartalékod, mert nem tudod, mi fog közben jönni, nem tudod, mikor kell költözni másik albérletbe, ami 2003 euró minimum, egy héten albérlet költözés. Nem tudod, mikor fog bedobni az autód, úgyhogy venni kell egy másik autót, ami szintén néhány ezer euró azonnali kiadás. Nem tudod, mikor fog bekövetkezni egy újabb világjárvány, egy újabb betegség, egy újabb gazdasági válság, amikor mindenki elveszíti a munkáját, és lehet, hogy fél évig nem lesz fizetésed. Ezeket kell gondolni. Ha Németországban vagy, ne akarj úgy élni, mint egy német. Ne akarj olyan autót venni, mint egy német, úgy gyarolni, mint egy német. Nem azért vagy kint. Azért vagy kint, hogy okosan éld az életet, hogy biztonság legyen és megelégedésed. Az emberek azt mondják, hogy a pénz az azért van, hogy elköltsük. Nem, a pénz egy eszköz arra, hogy több szabadidőd legyen. Ha te napi 12 órát dolgozol, legyen pénzed, akkor nulla szabadidőd van. Ha te munka után bevállalsz internetes különböző programokat, menedzserlés, Facebook hirdetéseket, bármit, és szintén napi 12 órát elköltesz az életedből, hogy több pénzed legyen, akkor neked nincs időd. A pénzed vannak az a funkciója, hogy több időd legyen. Legyen időd a családoddal foglalkozni, legyen időd a gyerekeddel foglalkozni, legyen időd sétálni a tengerparton szombat délelőtt, vagy vasárnap délután, és nem sietett senki, nem sünket senki. Ez a pénznek az értelme. Legyen időd 2 hétig nyaralni, úgyhogy jól érzed magad, és nem kell görcsösködni, milyen drága az albérlet, milyen drága az étterem, milyen drága minden. Erről szól a pénz. A pénz az azért, hogy megvásárolod az időt. Most azért küzdesz egész életedben még több pénzed legyen, és fizeted a lakáshitelt, az autóhitelt, fizeted hitelre a nyaralást, fizeted hitelre mindenedet, akkor neked nincs időd. Akkor rabszolga vagy, a pénz rabszolgája. A pénz akkor fog szabaddá tenni téged, hogy tudod kezelni. Akkor fogod tudni kezelni, ha meg tudod számolni. Számvetést készítesz, jegyzetelsz minden nap, mikor mennyi kiadásod van. És nem veszel fölösleges dolgokat. Ezek az alapok. Ha te nem tudsz meg Olaszországiként gondolkodni, elfogadna az 1300 eurós fizetést, elfogadna az itteni körülményeket, hanem álmokat kergetsz folyamatosan, nem külföldön fogsz dolgozni. Nem fogod magad jól érezni, és utána fogod az országot. Azok az olaszországi magyarok, akik itt élnek 20 éve, 30 éve, 40 éve, és keserűek és panaszkodnak, azok külföldön élnek. És haza akarnak menni Magyarországon. Nem tudták megváltoztatni a gondolkodásukat. Közel 60 millió olasz él itt, boldogan, megelégedéssel. Tudják, hogy nehéz, tudják, hogy infláció van, tudják, hogy kevesebb a pénzük, mint 20-30 éve ezelőtt, mert Olaszországban 20 éve nem emelkedtek a fizetések, de mégis boldog emberek. De ki jössz és panaszkodsz, ha kimész Németországba, ott is panaszkodni fogsz. Ha elköltözöl Hollandiába, Svédországba, bárhova, ott is panaszkodni fogsz.
Gondolkodásodat kell megváltoztatni, és a pénzhez való viszonyodat kell megváltoztatni. Ne vegyél fölöslegesen hitelre autót, ne vegyél fölöslegesen hitelre telefont, semmilyen hitelt ne vegyél fel az életbe, nincs rá szükséged. Számol kell papíron mennyi a megélhetésed, vannak tények. Ki kell fizetni az albérletet, ki kell fizetni a villanyszámlát, a gázszámlát, fent kell tartani az autót, meg kell vennem a kajámat, a ruhámat. Ezek a tények. A világ nem erről szól. A világ arról szól, hogy impulzus vásárlásokat kövess el, azonnal vegyél új telefont, azonnal vegyél új autót, azonnal vegyél mindent, ami nem kell az életedben. Ne csináld. Ne kövesd a világ példáját. Ezt hívják fogyasztói társadalomnak. Nem kell a fogyasztói társadalomban fogyasztóként élni. Van egy nem is újfajta trend, mert évtizedek óta hallottam róla, és először furcsa volt nekem is, a minimalizmus. De meg kell tanulnod azt, amit Nyugat-Európában meg kultúrája van neki. Az emberek elkezdenek dolgozni a munkahelyen, félreteszik a fizetésük 10%-át. Utána, hogyha növekedett a fizetésük, félreteszik a 20%-át. Ha még többet keresek, félreteszik a 30%-át. Nem kell mindig költeni a pénzt. És elérje a 30-40 éves kort, és van annyi pénze, hogy elmegy nyugdíjba. De 60 évesen még gőzölni fogsz, és nem fogsz elmenni nyugdíjba. Mert egy olyan látszatvilágban éltél, amit nem engedhettél meg magadnak, és nincsen félrettéve pénzed. Változzon meg a gondolkodásod, tedd félre a magyar mentalitás. Nem kell megmutatni, hogy te milyen császár vagy, nem kell megmutatni, hogy milyen szép autód van, nem kell megmutatni, hogy szólod a pénzt a diszkóba, teljesen fölösleges dolgok. Tanulj meg alázattal lenni, elismerni azt, hogy te nem vagy zseni, nem vagy fotómodell, nem vagy szupersztár, de egy egyszerű melós vagy. Az egyszerű melós egyszerű fizetésből él az életét. És nem szégyen, hogyha kicsi a telefonom, nem szégyen, hogyha kicsi az autóm, nem szégyen, hogyha kicsi a házom. Ezeket tedd helyre a fejedbe, és úgy fel fogod építeni az életet, mint a 20-as években, a 30-as években, az 50-es években. Köszönöm szépen, sziasztok!